Üdvözöl mindenkit a Hírháttér Rádió következő botrány műsorával 2008. 9. hó 22-én este 22 óra 25 perctől. A híradóban ma este Détót Kriszta és Juszt László beszélte meg, hogy mi lesz az esti műsor, és aztán a TV ügyvédje című műsorban Juszt László előadta, hogy 8 milliárd forintba kerültek a 2006 óta. Tehát az őszödi beszéd, a magyar televízió hazugságai és a média, főleg ugye zsidó média, 94%-ban a világ médiája zsidó tulajdonban van. Tehát a zsidó világ többségű média által a csillagokat lehazudták az égről, a gazdasági helyzetet és a jövőt illetően, holott mindenki tudta, hogy mi a helyzet. A jobb oldal, ugye a Fidesz Orbán Viktortól kezdve, mindazokig, akik értettek kicsit a dolgokhoz, hiába mondták, hogy mi a valós helyzet, a lakosság nem hitt el, mert zsidó többség van Magyarországon, tehát Magyarországon zsidó többség van, zsidó többség, emiatt a csillagokat lehazudták az égről, ennek következménye volt, hogy a közpénzen fenntartott Détót Kriszták és Juszt Lászlók, akik degeszre keresték magukat, hülyére keresték magukat a lakosság pénzén a hazugságból, a hazaárulók, a gerinctelenek, a bértolnok, söpredék, a magyarság elárulója, a magyarság sírja, a Vér András féle elektrosokkos pszichopata tömeggyilkosoknak a lábtörlői, lakájai, utolsó mocskos babiloni háttérhatalmi moslék gerinctelen férgei. Ennek következményeképpen az összödi beszéd kiszivárgásával ugye megtörtént az MTV ostrom. Azért az MTV ostrom, te idióta, koszos ribanc Détót Kriszta, idióta, mocskos, gerinctelen hazaáruló Juszt László, mert a csillagokat lehazudoztátok az égről. De a csillagokat hazudoztátok le az égről. Ez bekövetkezett, és mivel éppen a Détót Kriszták és a Juszt Lászlók voltak azok a napkeltés, sortüzes, csontörő, mocskos, fasiszta állatokig, akik megvédték Gyurcsány Ferencet. Azt mondták, az utolsó moslék féregért az egész országot, az utolsó moslék féregért 10 millió magyar testét és lelkét adtuk el a zsidóknak, adtuk el a sátán zsinagógájának, a sátán utolsó férgeinek. És kiállunk a sötétség mellett, és megvédjük a sötétséget, és kiállunk a sátán mellett, és fejünk fölé emeljük a sátánt, és imádjuk a sátánt, és a fenevadat. Megtörténtek a magyar történelem egyik legocsmányabb sortüzes csonttörései. Azonnal tömegeket vetettek szabadságvesztésekre. 14 szemlövés, 60 fejlövés, fejellőtték a Juszt László féle ocsmány büdös férgek miatt az ártatlan embereket. Nagymamákat támadtak meg az utcán. A felfegyverzett bűnözők, bűnszervezetben, mert előre határozták el, hogy mit fognak tenni. Nem spontán szerveződések voltak. És mindenki tudta, ahogyan az ország eladósítását, az 1000 milliárd forintos rablásokat. Mindenki tudta, mindegyik Juszt László, valamennyi Détót Kriszta. Valamennyi tudta, és még mindig, és azt mondják, 1000 milliárd évente a lopás, és most is azt mondják, 8 milliárdba kerültek a tiltakozó megmozdulások. És kérkedni mersz, Juszt László, és azt mondod, ki szavazta meg? Azt mondom neked, öcsém, ki szavazta meg a Détót Krisztát? Ki szavazta meg az alkoholista, sortüzes, csontörő pszichopatákat Pálffy Istvántól a napkeltéig bezárólag, és veled bezárólag? Ki szavazta meg ezt a gerinctelen, mocskos, aljas, sátáni féregbandát? Ki szavazta meg, hogy te 1000 milliárdokat lopass el a haverjaiddal? Azért, hogy te egy pár fillért kapjál belőle, ki szavazta meg? Hogy az a pár fillér is 100 milliók legyenek. Ki szavazta meg, sátán büdös kurvája? És Juszt László a TV ügyvédjében, a sátán televíziójának ügyvédjeként azért szónokol, hogy miért nem zárják börtönbe azokat, akik összesen több esztendő alatt 8 milliárd forintos kárt okoztak tüntetésekkel. Miközben
multimilliómosra kereste magát a Détolt Krisztaféle háttérhatalmi babiloni ribancokkal a hazugságból, a sátán szolgálatából. 10 millió magyar testének és lelkének áruba bocsátásából és eladásából a titokzatos nagy babiloni szajha mocskos titkos ügynökeiként. 8 milliárd forint, Just László. Évente 1000 milliárd tűnik el. 8 milliárd, Just László! Azért tűnik el 1000 milliárd, mert te váltig hazudozol, de éjjel-nappal a hazugságból és a sátán rabszolgaságából keresed magad degeszre. Milyen 8 milliárd, Just László? Milyen MTV épület? Miről beszélsz, Just László? Hadd kérdezzem meg, te koszos zsidó! Ahogyan a zsidó ügyvéd néhány méterre az országháztól. A koncepciós perem, az államtitok sértési koncepciós pereme, a zsidó vérügyvéd, a fajtádból mocskos féreg. Nem értem, mit mondasz, Just László, nem értem, miről beszélsz. Nem értem, miről beszélsz, de te tudod, hogy én miről beszélek, te mocskos, hazug, gerinctelen söpredék. Ugyanúgy tudod, ahogy 2001-ben tudtad, amikor tudtad, hogy ki vagyok. Hát mit képzelsz magadról, te utolsó mocskos, gerinctelen bűnöző, sortüzes, csontörő, véres pszichopata? Mit képzeltek magatokról? Mit képzeltek, meddig csinálhatjátok még ezt? Mit képzelsz? Te utolsó mocskos, elektrosokkos, gyilkos, bűnszervezeti, söpredék, sortüzes, csontörő bűnöző! Milyen 8 milliárd? Te utolsó mocskos szajha! A háttér hatalom moslék, titkos szolgálati szajhája! Mit képzelsz, hogy 8 milliárdot kér számon a te hazugságaidért? Ok és okozat, Just! Ok és okozat! A tömegmészárlásaitok, amiből te meggazdagodtál, öcsém! Az zúdult vissza kövek formájában az MTV épületére. És az az irgalmatlanság nem köszönt vissza, amivel te egy egész országot nem csak áruba bocsájtottál a Détolt Krisztaféle babiloni háttérhatalmi ribancokkal, de eladtál minket az utolsó lélekig. Eladtál engem 2001-ben, ahogy 2001-ben megtetted, Just László. A Rákos Pálffy Istvánnal, akinek a karját majdnem letépte az autó. Úgy adtad el a 10 millió magyart, úgy adtad el az egész földet. Hát mit képzelsz te, hogy 8 milliárdot kérsz rajtunk számon? Mikor évente 1000 milliárdot lopnak el azok, akiknek a hazugságait, elektrosok terápiáit, tömegmészárlásait fedezett, hát mit képzelsz magadról, te ócska moslék zsidó? Mi az, amit rád húzhatunk, és mocskos babiloni Détolt Krisztás ribancaidra? Mi az, amit rád húzhatunk egy olyan diktatúrában, ahol csak 2006-ban minden bizonyíték nélkül politikai megrendelésre futó szalagon hozták a szabadságvesztésről szóló végzéseket. Ahol a legidősebb ügyvédek is ott hüledeztek a folyosokon, hogy még az 50-es években sem láttak ilyet. Ahol ti miattatok a végtelen meg nem álltok a hazudozásban. Miattatok mind a mai napig talán egyetlen rendőrt nem juttattak börtönbe, holott én a Kádár rendszerben tanultam, Just László, hogy a rendőrnek példát kell mutatnia. Hogyha egy rendőr bukik, az a legsúlyosabb börtönbüntetést kapja, és ti nem akartátok eltussolni, nem azt csináltátok, mint a Kádár rendszerben, amelyik példát statuált a rendőrökön, mert annak kell példát mutatnia. Ha az nem tud példát mutatni, akkor a legsúlyosabb büntetés. Nem tanultad meg a leckét, Just László? A sátán ügynökeként? Utolsó, mocskos, gerinctelen, gyurmaként formálható ocsmány férgek vagytok. A sátán utolsó, mocskos majmai és undorító moslék disznói. Olyan rendszerben,
ahol hétköznapi ártatlan civileknek csontjait törik darabosra, tüdőlövések, te ocsmány, moslék, babiloni fasiszta bűnöző! Zsidó fasiszta, moslék, multimilliomos, hentes görény! Kanadaiak bordái darabosra! Angol turistákat rugdosni az utcán csoportosan, bűnszervezetben, állik felfegyverkezve a minősített esetek minősített eseteinek minősített esetei. Olyan rendszerben, ahol a ti hazugságotok miatt talán egyetlen rendőr sem került börtönbe, miközben a hétköznapi civilek ellen a mai napig folynak a koncepciós perek, miközben az agyműtétek lehajtották az arcára a koponyáját, te moslék féreg! Ráhajtották, ott volt a homlok lebenyeszt, Just László! Ha megfogom a fejedet, vagy levetkőztetlek téged és mocskos ribanc feleségedet, a rendőrsége mesztelenre, ahogyan csinálták mindazok, akiket mindvégig megvédtetek, és a mai napig védelmeztek, Just László! Hát nem rettegsz tőlünk! Ha elkezdem rugdosni a pináját, vagy gumibottal verni, nejednek és a Détolt Kriszta féle ribancnak szépen sorba térde feltetve, ahogy a moslék bűnszervezeti bűnözőitek tették, és akiket naponként nem átallotok bátorítani, nem rettegsz tőlünk! Nem rettegsz attól, hogy már nem csak kövek fognak zúdulni rátok! Nem félsz kimenni az utcára! Just László, ha megfogom a fejedet mesztelenre vetkőztetve, ha mesztelenre vetkőztetlek, aztán megfogom a fejedet az én rendőrségemen. Milyen rendszer ez, ahol ártatlanokat be lehetett zárni, meg lehetett csonkítani életre tömegeket? Ott titeket azt hiszed? Tényleg azt hiszed, nem lehet hazaárulásért börtönbe zárni? Tényleg azt hiszed, hogy nem lehet bármit rátok húzni? Bármit, ami igaz volt, nem kell hozzá bizonyíték, mert tudjuk, hogy van. És bármit, ami nem igaz, ahogyan ti tettétek a lakossággal, elveszitek a 100%-ot és az 1%-ot, kéritek számon az alamizsnát, mint a nácik az afrikaiaktól, mint a náci fasiszta zsidó és Bush kormányzat. Elvéve mindent, olajat, életet, országot, tömegmészárlásokat, kísérleti telepeket alapítva Afrikában. Minden vírust kipróbálva, puszta szórakozásból, perverzióitokból, Just László! És aztán még számon kéred, amikor kormányod visszad belőle 1%-ot, miközben a 100-at vette el, és a szabadságot egészen, minden testet, minden lelket, és az utolsó porszemet is ott, ahol már eső sem esik. Hát mit képzelsz magadról, sátán görénye? Olyanok vagytok, Just, mint a régi arisztokraták, mint a régi földesurak, akik nem ismertek szánalmat, nem ismertek békét, nem ismertek kegyelmet. És már mindenki tudta, ha már mindenki tudta, hogy a vesztükbe rohannak, akkor is mennetek kell, és menjetek, Just! Mert azt mondom, amit Nietzsche, lökni rajtatok, csak lökni előre! A te fejedet és babiloni kurvád koponyáját már nyugodtan lehet padlóba verni, Just! Mert ennél moslékabb személyiségetek már nem lehet! Lehet titeket ütni a földbe! Bakancsokkal, maszkokkal, ahogy a rebiszes bűnszervezeti állami fasiszta bűnözőitek teszik. Mert hülyébbek már nem lehettek ennél. Menjetek csak, Babilon vörös férgei! Menjetek csak, disznók, a pusztulásba, a kénkővel égő tüzestóba! Ne állj meg, Just! Hátra se fordulj!
Ne merj a szemembe nézni! Mindaz, amit tettetek, mindazért meg kell fizetnetek, Babilon szörnyei! Mocskos, vérengző, mesztelen revetkeztető, aberrált moslék állatai! Ha én most elrendelhetném, de ha csak a jövőre megtehetem, most megteszem. Mesztelenre téged és családodat. Mesztelenre Détót Krisztát és családját. Ahogyan Pálfi István karját gyűrte az autója maga alá. Mesztelenre és rúgni a pináját, rúgni a pöcsödet, és családod nemi szerveit. És könyörögni, de könyörögj az életedért! Sátán mocskos férge! Utolsó multimilliomos, moslék vörös, vörös zsidó patkánya! A sátán zsinagógája! Mivel akarsz minket megitatni, Babilon kurvája? Mi van a serlegedben? Kiknek a vére? Nagymamák, akiket csoportosan maszkokkal állik felfegyverkezve támadtatok meg! És aztán a hamis tanúzásokat a mai napig a napkeltén keresztül és a híradón keresztül erőltetnétek! Hogy ígyunk még vért, Just László! Vért akarsz, Just László? Mikor laksz jól vérrel? A saját fegyvereitek öljenek meg titeket. Akikben bíztatok, azok álljanak mögénk és söpörjenek el benneteket. A fegyverek, amikre építettetek, és az emberek, akikkel elkövettétek. Új hatalom, vagy változó hatalom, terebélyesedjen fölétek fekete felhőként. Ellenetek, akik feketére festettétek az eget, és megöltetek minden igazságot ezen a földön, hogy mindenki abban a sötétségben vesszen el, abban az erkölcstelen lealjasulásban, abban az irdatlan butaságban, és antikrisztusi vakságban, ahová népeteket szántátok, és ahová egymást taszítottátok, utolsó, gördülő, mocskos disznók, akik családotokat is magatokkal rántottátok a mélybe, ott vesszetek el mind! És ha tehetek a jövőért, akkor én ezt akarom tenni mesztelenre! Mesztelenre titeket! Mindazt, amit elkövettetek a nép ellen, rajtatok teljen be! Ti szenvedjetek, törjön a ti csontjaitok, a ti szemeteket, agyvelődet lássam, Just László! Ahogyan állik felfegyverzett, általatok az utcára küldött bűnözőitek, akiket a mai napig védelmeztek! Lőjön fejbe, szépen sorban, ahogy az ügyvédekkel tették sortüzeket 30 centiről. Utolsó moslék napkeltés férgek. A fegyverek, amiket eltartóitok ellen zúdítottatok. A vandál állatok, akiket valamennyiünkre uszítottatok. Isten fordítsa ellenetek sötétségeteket és vakságotokat! Minden népeknek példázatul, hogy így vesznek el a moslékok, a gerinctelenek, az aljasak, a sötétek, a hazaárulók, Vér András szövetségesei, a patkányok, a gerinctelen árulók és gyilkosok, a sátán babiloni háttérhatalmi bűnbandái, akik soha senki mellett nem álltatok ki minden nap, minden pillanatban saját testeteket hízraltátok. A sötétség
amit megágyaztatok, az nyeljen el titeket, a sötétség.